Mit tartalmaznak a 0-tól 2 hónapos korig ajánlott dobozok? Nagyon fontos, hogy ezt a dobozt nem csak 0 és 2 hónapos kor között tudjátok használni a babátokkal, hanem későbbi életkorban is. Tartalmaznak egy szundikendőt, egy mobilforgót, látásstimuláló képeket, ágyrácsvédőt, csörgős labdát, rágókát, mérföldkő kockákat, és egy leírást magyar és angol nyelven. A szundikendő ebben az életkorban az alváshoz nagy biztonságot tud adni a babát számára. Érdemes úgy használnatok, hogy hozzádörzsöled a mellkasodhoz, ezáltal fölveszi az illatodat, és sokkal biztonságosabb és nyugodtabb lesz az alvása a babádnak. Ezen felül a 2 hónapos korban már elkezdi jobban nyitogatni a kis ujjait a babát, és hogyha a mellkasára teszed, el tudja kezdeni tapogatni, és jó stimulációt tud adni a babádnak arra, hogy elkezdi nyitogatni az ujjait. A mobilforgónak nagyon éles kontúrjai vannak, ez felkelti a babádnak a figyelmét, illetve kontrasztos színei vannak, amikre pedig könnyen tud figyelni. Abban segít a babádnak, hogy tudja gyakorolni a fixálást, illetve a fej középhelyzetben, háton fekvésben, a fej középhelyzetben történő megtartását is. Ebben az életkorban nem érdemes még túl magasra tenni a mobilforgót a baba számára. 2 hónapos kor környékén el lehet kezdeni picit lejjebb engedni, azáltal, hogy ő akaratlanul mozgatja a kis kezeit, lábait, végtagjait, azáltal bele fog akadni a lelógó kis részekbe a mobilforgónál, és ezáltal megtanulja azt, hogy ő mozgatja ezeket a részeket, illetve további aktivitásra fogja ösztönözni a babádat. A látásstimuláló kártyák közül vannak fekete-fehér képeket tartalmazó kártyák, illetve színesebb képeket is tartalmazó kártyák. A színesebb képeket már egy kicsit később életkorban ajánljuk a gyermekek számára. A látásstimuláló kártyák támogatják a babád látásfejlődését. Hogyan tudtok vele otthon játszani? Például úgy, hogyha egy olyan 25-30 cm magasságból, távolságból megmutatod a babád számára, rátekint, fókuszálja a figyelmét, fixál a képen látható formákra, illetve nagyon lassan elkezdheted mozgatni előtte oldalirányba a képeket is, ezáltal pedig a tárgyaknak a követését tudjátok gyakorolni. A fekete-fehér kontrasztos csörgő labdával jól tudjátok fejleszteni a babádnak a látását, jól stimulálja a látásfejlődését, meg tudod neki mutatni középről, ki tudjátok vinni oldalra nagyon lassú mozdulatokkal, ezáltal pedig a tárgykövetést is tudjátok gyakorolni. A hasonfekvésben pedig egy szuper ösztönző eszköz arra, hogy elkezdje megemelni a fejét, és ezáltal fejlődni fognak a nyakizmai és a törzsizmai. A mérföldkő kockák inkább nektek szülőknek szólnak, jó lehetőség arra, hogy tudjátok rögzíteni a babátok mérföldköveit, illetve szuperfotós eszköz tud lenni. Ez a kontrasztos fekete-fehér ágyrács védő egy szuper eszköz arra, hogy a babád látását stimuláld ebben az időszakban. Ezt ajánlott mindkét oldalra helyezni, cserélgetni az oldalakat, hogy mindkét irányba is tudjon tekinteni a babád. Ezen kívül pedig hasonlós helyzetben elé teheted a babádnak, és szuper eszköz arra, hogy ösztönözze a babádat arra, hogy megemelje a fejét és tartsa a fejét középhelyzetben. A rágóka 2 különféle textúrát tartalmaz, van egy könnyen megfogható fa része, illetve egy nagyon puha nyuszi fül része. Ez segíti a babát tapintásának a fejlődését, illetve támogatását.
könnyen a kezébe tudod adni. Ebben a korban azt kell tudnod, hogy a babát fogása még főként reflexes, de úgy tudod kiváltani, hogy megfogja a rágókát, hogy ide érinted a kis tenyeréhez, ezáltal az ujjait fölengedi, és rá fog tudni fogni könnyen erre a karika részére.